Jó estét kívánok, legfrissebb híreinkkel önök az aktuálist látják április 26-án szerdán. Gyakori ellenőrzést és határozott fellépést sürget az önkormányzat a prostitúció ellen. A mai képviselőtestületi ülésen Juhász János gyöngyösi kapitányság vezető elmondta, észlelik és fellépnek az örömlányokkal szemben, ám nincs ráhatásuk, hogy teljesen eltűnjenek az utcákról. A képviselők két helyszínt jelöltek meg, ahonnan gyakran érkeznek jelzések. Az egyik a Karácsondi út, a másik pedig a Petőfi utca környéke. A rendőrségi tájékoztató szerint az érintetteket kihallgatják, őrizetbe veszik, ám az ügy után általában újra feltűnnek ezeken a helyeken. Akinek van félnivalója, féljen, aki viszont segítségre szorul, kapja meg a támogatást, hogy biztonságban érezhesse magát. Ezt mondta dr. Mecser Tamás vármegyei rendőrfőkapitány a képviselőtestület mai ülésén. A 2022-es beszámoló alapján városunkban az azt megelőző évhez képest nőtt a regisztrált bűncselekmények száma, viszont ezek visszaszorítása és a biztonságérzet növelése érdekében idén fokozzák a közterületi jelenlétet, és a vármegyében nálunk vannak jelenleg többször a készenléti rendőrség munkatársai. Gyöngyös semmivel nem rosszabb, mint a megye többi része. Azt is látni kell, hogy ténylegesen van egy olyan sajátossága, hogy Ósztól kezdve Nógrádon keresztül megjelennek olyan személyek, buszpályaudvar, városon belül, akinek egyébként semmi keresni valója nem lenne itt. Én annak vagyok a híva, hogy azokat az embereket, akinek itt nincs keresni valója, szorítsuk kifelé. Néhány apró engedményt kaptak, amelyeket fél sikernek sem tudnak elkönyvelni a tanárok. Újabb egyeztetéseken vannak túl a pedagógus szakszervezetek és a belügyminisztérium. Az egyik ilyen engedmény, hogy nem csak a kisgyermekeket nevelők, hanem az alsó tagozatos gyermekek közoktatásban dolgozó szülei sem vezényelhetőek át szükség esetén más intézménybe. A tanárok többségének azonban idősebb gyermekei vannak, így a többséget ez nem érinti. Nagy Erzsébet, a PDS országos választmányi tagja, Gyöngyös Ma című műsorunkban elmondta, a kormány ígérete, miszerint 2025-re bruttó 800 ezer forint lesz a pedagógus átlagbér, egyelőre csupán ígéret. Ezt keresgéljük a törvényben. A státusztörvény ugyanis még ezt sem garantálja, ugyanis olyan alsó határokat határoz meg az egyes fizetési sávoknál, amelyek gyakorlatilag fizetésemelést nem jelentenek. Tehát senki számára nem biztosított a státusztörvény alapján a béremelés. Sikerült a küldetés, hazatért a Kis Péter emléktúra csapata. Tegnap landolt a gép a 10 éve elhunyt gyöngyösi hegymászó édesapjával és böccsével, akik április 8-án indultak Nepálba, hogy lássák, amit Péter utolsó napjaiban látott. A veszélyes és kalandos út végén április 22-én sikeresen feljutottak a Kanchenjunga 5515 méteren lévő alaptáborába. Elhelyezték az emléktábla mellé a koszorút, tisztelegve Kis Péter és Erős Zsolt emléke előtt. Idősebb Kis Péter elmondása szerint érezte gyermeke szeretetét és közelségét. A csapat Györfi Ákosról is megemlékezett, aki velük tartott volna az útra, ám előtte életét vesztette mászás közben. Több turinformiroda látogatta meg Gyöngyöst, hogy a találkozó alkalmával olyan lehetőségeket és megoldásokat találjanak városunkban, vagy a mi turinform irodánkban, amelyet a saját településükön is megvalósíthatnak. A Magyar Turisztikai Ügynökség által létrehozott program feltétele az volt, hogy legalább másik három településről is ellátogassanak egy-egy városba. Gyöngyösre 6, Tokaj, Sátoraljaújhely, Miskolc, Eger, Kisköre és 60 irodáinak munkatársai látogattak el, és mint pozitív élménnyel távoztak. Ez egy nagyon gazdag kultúrájú város, és akár családdal, akár párjával érkezik az ember, akár szakmai programra, mint ahogy most mi is érkeztünk, mindenki megtalálja a látnivalók, illetve a szolgáltatások között azt, amire szüksége van, illetve ami igazán neki szívhez szóló és kedves lehet. Az aktuális után most következik Gyöngyös Ma című műsorunk, melyben beszélgetünk a Gyöngyösváros Közbiztonságáért Polgárőr Egyesület polgárőrbázisának állásáról, valamint arról is, hogy ingyen kérhető raklap csomag az önkormányzattól komposztáló keret létrehozására. Kövessék figyelemmel továbbra is a gyöngyösma.hu oldalunkat, de érdemes követni minket a Facebookon, az Instagramon és a TikTokon is. További szép estét!